Sziasztok! Elérkeztünk egy következő videóhoz, ahol megint sminkelni fogunk. Új termék, rengeteg, még mindig. Nyilván látjátok, hogy ugyanazon a napon történik a felvétel, úgyhogy a hajam az még mindig csodálatos állapotban van, de ez nem akadályoz meg minket, ugyanis ti is írtátok, én is láttam, és egyébként is tervbe volt már, Catrice True Skin alapozó. Nagyon jókat hallottam róla. Kettő árnyalatban vettem meg, azt hiszem, hogy nagyon-nagyon gyenge a színskálája, talán 4 vagy 5 szín, maximum 5, annál biztosan nem több. De ha minden igaz, akkor ezek a jó színek. Bár 2 hete vettem, nem tudom, hogy változott-e bármit az arcom színe azóta. Reméljük nem, ha igen, akkor majd korrektorral és púderral javítunk, de reméljük, hogy nem így lesz. Lássuk a részleteket. 30 ml alapozó, 2300 forint. Az nagyon jó ár. Az egy nagyon-nagyon jó ár, főleg, hogyha tényleg beváltja azokat az ígéreteket, amiket ők is mondanak, illetve láttunk is róla. Hidratáló alapozó hialuronsavval és görög dinnye magolajjal. Tökéletesen egyenletes tónusért és természetesen matt finishért. Közepes kötőjel magas fedés, ám mégis kényelmes bőrhatású érzés. Bőrgyógyászok által tesztelt. Jónak tűnik. Nagyon várom, hogy lássam, hogy milyen, úgyhogy gyorsan készítsük elő az arcunkat, leginkább az enyémet. Mostanában egy 2 primeres megoldást szoktam csinálni, úgyhogy ma is ezt fogom. Mindent ugyanúgy csinálok ezzel az alapozóval, ahogy mostanában szoktam, hogy teljesen fair legyen a verseny, úgyhogy gyertek közelebb és kezdjük is el. Közelről nem nézek ki olyan jól ma, de hát ezen mindjárt segítünk. Első lépésben naptej az van már az arcomon, viszont primer még nincsen, úgyhogy első lépésben Rimmel London Lasting Finish Makeup Primert fogjuk használni. Így néz ki. Mostanában nagyon-nagyon szeretem ezt a primert, szerintem nem sokára el is fog fogyni. Viszonylag sokat szoktam belőle tenni, mintha arckrémet tennék fel. Egy sűrű állagú krém, és ahogy látjátok, egy ilyen nagyon érdekes, kicsit kékes, lilás, irizálós hatása van. Viszont nagyon-nagyon szeretem smink alá, mert egy ilyen primerrel, nem feltétlenül azt mondom, hogy ezzel, de egy ilyen hatású primerrel szinte lehetetlen, hogy a saját bőröd száraz maradjon, és ilyen csúnya, fléki, kis bőr, cafatkás, vagy nem tudom, textúrát legyen végeredménye a sminkednek. Hú, nem megy ma könnyen a beszéd, azt veszem észre. Miután egy kicsit beszívta az első primert a bőröm, egy másodikat viszek fel, ami nekem a Milk Hydro Grip primer lesz, nem sokára elfogy, és biztosan, hogy fogok belőle újat venni, ugyanis nagyon szeretem, hogy mikor teljesen megszárad, egy iszonyatosan jó ragacsos felszínt hogy maga után. Nem túlzottan ragacsos, de pont annyira ragacsos, hogy nagyon jól megtapadjon rajtam minden, és hosszasan megtapad rajta minden. De ha úgy érzitek, hogy jobban szükségetek lenne egy pórus kitöltő primerre, egy kicsit szilikonosabb hatásúra, akkor annak is most van az ideje. 2 pumpa. Ezt leginkább egyébként az arcom közepére szoktam összpontosítani. Viszek belőle az arcom oldalára is, de leginkább középen az orromnál, itt a hajlatban, illetve a szemem alatti részen és az államon szoktam bedolgozni. Fantasztikus. Így néz ki maga az üveg. A szín, amit most kinyomok, az a 004 porcelán. A másik pedig 010 Cool Cashmere. Ups, ezt véletlenül lecsavartam.
Mostanában úgy érzem, hogy határozottan hidegebb az undertone-om, ezért is vettem ezt. És arra gondoltam, hogy keverjük össze a kettőt, az a biztos. Egy-egy egész pumpát nyomtam ki a mancsomra, sajnos. Nem tudom, hogy hol hagytam a kis keverőpalettámat. És mivel a szivacsom nagyon régóta kint volt, így fixáló sprayvel egy kicsit újra nedvesítem, és fel is veszek az alapozóból. Jaj! Kérlek, legyél jó! Na, ha ez nem full coverage, egy lekit, egy nagyon-nagyon picit, minimálisan talán világos, viszont ha a nyakamhoz nézitek, akkor meg nem. És ha jól emlékszem, akkor egy kicsit azért oxidálódik. Úristen! Megint csak várnám a komment részekbe, hogy próbáltátok-e már. Ha jól tudom, akkor van korrektorja is. És ez alapján lehet, hogy megérnék kipróbálni. Remélem majd a készfelvételen nem tűnik olyan parának, mint most a kijelzőn, ugyanis élőben gyönyörű, tökéletesen meccsel a színe az én színemmel, és egy nagyon-nagyon szép, tényleg egy természetes matt, egy kicsit mondjuk annál talán fényesebb, de nem bánom. Őszintén megmondom, hogy egyre jobban tetszik a nem olyan matt finish, úgyhogy valószínű, hogyha csak simán hétköznapra használnám, akkor nem tennék fel belőle ennyit, ez az első, a másik pedig, hogy lehet, hogy nem is fixálnám le, amíg elindulnék a dolgomra. Hú, nagyon szép. Az alapozónak is egyébként van egy kicsit ilyen ragacsos finise, amit én kifejezetten nagyon szeretek. Nem úgy érzem, mintha nagyon el akarna mászkálni. Király! Egy minimális korrektort szeretnék feltenni, csak hogy kivilágosítsam a szemem alatti részt, és az orrom kontúrozásában segítsek egy kicsit. Az előbb azt szerettem volna még mondani, hogy mivel egy picit a folyékonyabb oldalon van az alapozó, nem annyira, mint tudjátok, a Catrice-nek az a pipettás alapozója, HD Liquid Coverage, azt hiszem az a neve, de kicsit folyékonyabb, úgyhogy határozottan segít neki, hogyha hagyjátok egy picit állni, hogy megszáradjon, és akkor még erősebb a fedése. Igen, lekorrektorozom a bajszom. Korrektornak egyébként a L'Oreal Infallible-t használtam. Nagyon, nagyon szeretem. Sokszor láttátok már a csatornámon, de most elmondom, hogy nem véletlen. Határozottan nagyon elégedett vagyok. Viszont ki szeretném próbálni? Van itt nekem egy Kylie Cosmetics-es Amber árnyalatú korrektorom, amit meg szeretnék nézni, hogy krém kontúrt azt hogy bírná. Ez inkább egy bronzer szín nekem.
trunk. De mostanában nagyon szeretek krém termékekkel valahogy egy kis melegséget inni az arcomra. Úgyhogy most ez a következő lépés, kíváncsi vagyok nagyon, hogy hogy fog vele viselkedni. Okay. Alapozó a helyén maradt, és egy korrektor tökéletesen eldolgozva. Nagyon tetszik. Nagyon-nagyon tetszik. Van egy krémpirosítóm, amiről viszont beszélnünk kell. Ez egy Max Factoros Sheer Gel Blush, amivel nincs is probléma. Egy ilyen színű pirosítót szerettem volna, krémpirosítót. Van egy nagyon élénk pinkem, ami bizonyos sminkekhez jó, viszont van, amihez szeretnék egy kicsit korallosabb, melegebb szín. Ez nagyon nem. Ezt ma tuti nem fogjuk használni, amikor nem kifejezetten érdekel, hogy mi lesz az alapommal, vagy csak egy pici pirosítót, csak úgy fel szeretnék tenni, akkor használom, egyébként viszont nem, mert eddig az összes alapozómat felszedte. Egyszer ki fogom próbálni ezzel is, viszont az nem most lesz, ugyanis most szeretném, hogyha szép lenne a végeredményünk. De igen, ez nekem egy... nem. És akkor most, hogy ez megvolt, L'Oréal Infallible Fresh Wear Puder. Nem akármilyen puder, ez egy alapozó puder, ami azt jelenti, hogy brutális fedése van. És láttam, nagyon sokan próbálták úgy, hogy teljesen száraz arcra vitték fel, és azt várták el tőle, hogy úgy nézzen ki, mintha egy alapozót vinnél fel a bőrödre. Egy púder sose fog úgy kinézni, mint egy krém alapozó. A fedése ott lehet, viszont textúrában nem. Úgyhogy most megmutatom nektek. Ennyire látszik bőrön, természetesen brutálisan púderes állaga van, de ki fogjuk most próbálni. Arra gondoltam, hogy miért ne végül is ezzel fogjuk lefixálni a sminket. A szemem alatt fogok egy nagyon picit ezzel az eszences púderrel, Mattifying Compact Powder fixálni. Mostanában valamiért nem szeretek orr púderrel fixálni. Nem tudom, miért van, de nem. Úgyhogy ezt most, mint mostanában mindig a hétköznapokban, ezzel a púderrel fogjuk megoldani. És úgy szoktam, hogy párszor végigmegyek, és csak beütögetem. Egyedül a szemem alatti részt, illetve az orrom oldalát szoktam ezzel a púderrel lefixálni. És így ez a különbség a két oldal közt. Ha szeretnétek, akkor vagy Instán, vagy TikTokon megpróbálom csak alapozóként használni, viszont a mai napon arra gondoltam, hogy ezzel csak így nagyon-nagyon lájtosan lefixáljuk az arcunkat. Miért beszélek úgy az arcomról, minthogyha közös lenne? Ez egy jó kérdés. És ilyenkor a szemem körüli részt azt már ki is adom. És most, hogy ezzel is megvagyunk, már csak egy dolgunk maradt, ami nem más, mint a pirosítás. Revolution
pirosító palettát használom mostanában, ugyanis nagyon sok tónusú, látjátok, hat. Nagyon sok, az nálam ma hatot jelent. Hat különböző színű, tónusú pirosító van benne, és így egy palettával mindig ott van nálam az, amit szeretnék, hogy ott legyen, és általában több lépésben is szoktam pirosítózni. Legtöbbször felviszek egy nagyon-nagyon kis halvány réteget a narancssárgából, utána ebből a gyönyörű, kicsit májvásabb színből, és azután ebből és ebből keverve, attól függ, hogy milyen az alapom, vagy milyen sminket tervezek a továbbiakban. És egyébként is mindig a pirosító az első, ami lekopik a nap folyamán a sminkből, úgyhogy nem baj, hogyha egy kicsit inkább felélődtök, szinte alig láthatóan. Ezután jött egy hasonló réteg a májvás színből. És most, hogy megvan az alapunk, jöhet az élénkebb színünk. És teljesen szőke vagyok, ugyanis elfelejtettem, hogy por állagú bronzer per kontúrt nem tettem fel, úgyhogy utólag egy nagyon-nagyon picit belenyúlok, és csak egy viszonylag halvány színnel. Ez egyébként egy kompakt púder, tehát még csak nem is erre van. Art Deco 404-es színe, és csak egy kicsi ecsettel pont ott, ahol az arcomnak természetesen az árnyéka van. Felütögetem. All Nighter. Így néz ki az arc sminkem jelenleg. Be fogom fejezni a többi részt is, viszont abból egy külön videó lesz. Nem tudom, hogy mit gondoltok róla, nekem nagyon tetszik, le van fixálva, és most valóban így púderrel és fixáló sprével együtt egy natur mattot, azt megadhatunk neki szerintem, viszont a nap során valószínű, hogy ez bőven ki fog fényesedni. Amivel egy nincsen kifejezetten bajom, kettő, ha van, akkor egész egyszerűen lepúderezett. Úgyhogy nem tudom, hogy hogy fog viselkedni a nap hátralevő részébe, ezzel a teljesítményével nagyon meg vagyok elégedve. Kíváncsi vagyok még egyszer, hogy ti próbáltátok-e már, hogyha igen, akkor írjátok le a véleményeteket, hogyha nem, akkor írjátok le, hogy ezután, a review után szeretnétek-e kipróbálni, és hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok nekem egy lájkot, nekem is nagyon jól esik, és az algoritmusnak is segít. Ha nem tetszett, akkor diszlájkoljátok. Szabad világban élünk. Ha szeretnétek, akkor kövessetek Instán, TikTokon, vagy a másik csatornámon, ahol vlogolni szoktam. És még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok, a következő videómban találkozunk.